Annyit hozzátennék ehhez a videóhoz, hogy én nem értek egyet feltétlenül mindennel, ami elhangzik, de azért szerintem ez informatív lesz mindenki számára, és tanulságos. Szóval ne gondolja azt bárki, hogy én 100%-ig egyet értek azzal, ami elhangzik, de úgy gondolom, hogy ez egy egyszerű videó, ami hasznos lesz, különösen akkor, hogyha valaki kezdővel szeretnénk az igazságot megismertetni. Két hatalmas rejtély uralja életünket, a szerelem és a pénz. Mi a szerelem? E témát számtalan vers, dal, regény, film fejtegette. Ugyanez nem mondható el arról a kérdésről, mi a pénz? Túlságosan nem meglepő, hogy a pénzelmélet nem ihletett egyetlen kasszasikert hozó filmet sem. Még csak meg sem említették azokban az iskolákban, ahová a legtöbbünk járt. Legtöbbünk számára a hol keletkezik a pénz kérdésre az állami pénzjegynyomda nyomdagépeinek vagy a pénzverde érmepréseinek képe úszik be. Legtöbben úgy hisszük, hogy a pénzt az állam hozza létre. Ez igaz. De csak egy bizonyos pontig igaz. Azokat a fém és papír értékszimbólumokat, amikre általában gondolunk, amikor pénzről esik szó, valóban egy állami cég készíti, a pénzverde vagy a pénzjegynyomda. Viszont a pénz túlnyomó többsége nem itt jön létre. Hatalmas mennyiségű pénzt állítanak elő nap mint nap egyes magánkézben lévő társaságok, amiket bankoknak hívunk. Legtöbben úgy hisszük, hogy a bankok betéteseik rájuk bízott pénzét kölcsönzik ki. Ezt könnyű ábrázolni. Csak éppen nem ez az igazság. Valójában a bankok teremtik a pénzt, amit kikölcsönöznek, nem a bank saját keresményéből, nem a betétre elhelyezett pénzből, hanem közvetlenül a hiteligénylő visszafizetési ígérvényéből. A hiteligénylő aláírása a hitelszerződésen egy kötelezettségvállalás, hogy megfizeti a banknak a hitelösszegét plusz a kamatokat, vagy elveszti a jelzálogként felajánlott házat, kocsit vagy más vagyontárgyat. Ez egy igen súlyos elkötelezettség a hitelfelvevő részéről. Mit követel ugyanez az aláírás a banktól? A bank nekiáll létrebűvészkedni a kölcsön összegét, és hoppá, ráírja a hitelfelvevő számlájára. Hihetetlennek tűnik? Ez biztosan nem lehet igaz. Pedig az. Annak bemutatásaként, hogy hogyan jön létre a modern bankvilág ezen csodája, álljon itt egy egyszerű történet.
Az aranyműves meséje. Sokszor volt, hol nem volt, mindenfélét használtak pénzgyanánt. Csak hordozhatónak kellett lennie, és elég sok embernek kellett bíznia abban, hogy később elcserélhető lesz olyan valós értékű dolgokra, mint élelem, ruha és hajlék. Kagylókat, kakaóbabot, szép köveket, még madártollakat is használtak pénzként. Az arany és ezüst vonzó és kívánatos volt puhasága, könnyű megmunkálhatósága és tartósága miatt. Így néhány kultúrában elterjedt ezen fémek használata pénzként. Az aranyművesek megkönnyítették a kereskedelmi cserét azáltal, hogy egységesített súlyú és igazolt tisztaságú érméket öntöttek ezekből a keresett fémekből. Hogy megvédje aranyát, az aranyműves páncéltermet épített. Hamarosan kopogtattak ajtaján városi polgártársai, hogy szeretnének helyet bérelni a páncéltermében, hogy biztonságba, letétbe helyezhessék saját érméiket és értéktárgyaikat. Nem telt el sok idő, az aranyműves bérbeadta páncélterme összes polcát, és egy kis bevételre tett szert a bérbeadás üzletágból. Teltek múltak az évek, és az aranyműves érdekes megfigyelést tett. A letétesek ritkán jöttek, hogy kivegyék tényleges, fizikai aranyukat, és sohasem jöttek mindannyian egyszerre. Amiatt volt ez így, mert a letétbe helyezett aranyért cserébe az aranyműves által kiállított átvételi elismervényt ugyanúgy elfogadták a piacon, mintha maga a képviselt arany lenne. Ez a papírpénz sokkal kényelmesebb volt, mint a nehéz érmék, és az összegeket egyszerűen rá lehetett írni. Nem kellett fáradtságosan egyenként leszámolni az egységeket minden üzletkötésnél. Ez alatt az aranyműves beindított egy új üzletágat. Kikölcsönözte aranyát, és ezért kamatot szedett. Amint a kényelmes fizetési ígérvénypénz általánosan elfogadottá vált, a kölcsönfelvevők elkezdték kölcsöneiket a tényleges fém helyett fizetési ígérvények formájában kérni. S ahogy fellendült az ipar, egyre több és több ember folyamodott kölcsönért az aranyműveshez. Ez még merészebb ötletet adott az aranyművesnek. Tudta, hogy letétesei közül csak kevesen vették ki valaha is az aranyukat. Így az aranyműves rájött, hogy nem esik semmi bántódása, ha a saját aranyán felül a letétesei aranya után is fizetési ígérvényeket bocsát ki. Egészen addig, amíg a kölcsönöket visszafizetik, a letétesek nem járnak se jobban, se rosszabbul. És az aranyműves, mostanra inkább bankár, mint kézműves, sokkal nagyobb hasznot zsebelhet be, mint amikor csak a saját aranyát kölcsönözte ki. Az aranyműves évekig örülhetett titokban a mások letétei után beszedett kamatokból származó búsás bevételnek. Ettől kezdve, mint kiemelkedő pénzkölcsönző, szünet nélkül gyarapodott, és polgártársait meghaladó ütemű gazdagodását büszkén fitoktatta is. Nőttön nőtt a gyanú, hogy letétesei pénzét költi. Letétesei összefogtak és megfenyegették, hogy visszaveszik a pénzüket, ha csak nem tud számot adni új keletű gazdagságáról. Az elvárásokkal ellentétben ez nem bizonyult csapásnak az aranyműves számára. A mesterkedéseiben rejlő kétszínűség ellenére elképzelése működőképesnek bizonyult. A letétesek nem veszítettek semmit. Aranyuk még mindig biztonságban pihent az aranyműves páncéltermében. Ahelyett, hogy visszavették volna az aranyukat, a letétesek követelték, hogy az aranyműves, most már a bankárjuk, vegye be őket az üzletbe, és ossza meg velük kamatbevételeit. És így beindult a banküzlet. A bankár fizetett egy alacsony kamatot a pénzbetétek után, majd ezt magasabb kamatra kikölcsönözte. A különbség fedezte a bank működési költségeit és nyereségét. A rendszer logikája egyszerű volt. Mi több, a betétgyűjtés észszerű módnak tűnt a hitelesség kielégítésére. Mégsem ezen a módon működik a bankrendszer manapság.
Aranyművesünk bankárunk nem volt elégedett azzal a bevétellel, ami a beszedett kamatokból a letétesekkel való osztozkodás után megmaradt neki. S a hiteligény gyorsan nőtt, amikor az európaiak belekezdtek a világ meghódításába. A hitelkihelyezésnek viszont korlátot szabott a páncélteremben letétbe helyezett arany mennyisége. Amíg egyszer csak minden eddiginél ragyogóbb ötlete nem támadt az aranyművesnek bankárnak. Mivel rajta kívül senki sem tudta, ténylegesen mennyi arany volt a páncéltermében, kibocsájthatott kölcsönként fizetési ígérvényt olyan aranyra, ami nem is volt nála. Egészen addig, amíg az összes fizetési ígérvény tulajdonosa nem jön be a páncéltermébe, és nem kéri ki a valódi aranyat, hogyan jöhetne rá bárki is a turpisságra? Ez az új rendszer nagyon jól működött, és a bankár roppantul meggazdagodott a nem létező arany után beszedett kamatokon. A gondolat, hogy a bankár semmiből teremt pénzt, túlságosan vérlázító volt ahhoz, hogy elhiggyék. Egyszerűen meghaladta az ehhez képest alapvetően tisztességes emberek képzeletét, ezért hosszú-hosszú időn keresztül fel sem merült senkiben. Azonban a pénzteremtés hatalmának mámora előbb-utóbb a bankárok fejébe szállt. Idővel a bankárok kölcsöneinek nagysága és hivalkodó gazdagságuk újbóli gyanakvást váltott ki az emberekben. Néhány kölcsönző igazi aranyat kezdett követelni a papírbizonylatok helyett. Megindult a szóbeszéd. Hirtelen feltűntek a gazdag letétesek, hogy kivegyék aranyukat. A játéknak befellegzett. A fizetési ígérvény tulajdonosok előzönlötték az utcát, és a bank zárt ajtajai előtt tolongtak. Azonban a bankárnak nem volt elég aranya és ezüstje, hogy beváltsa az összes kibocsájtott ígérvényt. Ezt a bank megrohamozásának hívják, és ettől retteg ma is minden bankár. Ez a bank megrohamozás jelenség tönkretette az egyéni bankokat, és nem meglepő módon alapjaiban rengette meg a köznép bankárokba vetett bizalmát. A tisztesség azt követelte volna, hogy törvényileg tiltsák meg a semmiből való banki pénzteremtést. Azonban a bankárok által kínált óriási hitelmennyiség létfontosságúnak tűnt az európai kereskedelmi terjeszkedés sikeréhez. Így hát betiltás helyett ezt a gyakorlatot törvényessé tették, szabályozták. A bankárok beleegyeztek az általuk kibocsájtott teremtett kölcsönpénz korlátozásába. Ez a korlát még mindig sokszorosan meghaladta a páncéltermekben őrzött tényleges arany és ezüst értékét. Elég gyakran az arányt 9 kohol dollár az egy tényleges arany dollárhoz szabták meg. Ezt a szabályozást szúrópróbaszerű vizsgálatokkal igyekeztek betartatni. Megszervezték azt is, hogy ha megrohamoznák a bankot, a központi bank vészesetén aranyszállítmányokkal kisegítené a helyi bankokat. Csak ha egyszerre rohamoznának meg több bankot, akkor pukkadna ki a bankárok hitellufia, összeomlasztva ezzel a rendszert. Az évek folyamán a részleges tartalékrendszer és annak egy központi bank által biztosított integrált bankokból álló hálózata a világ uralkodó pénzügyi rendszerévé vált. Ugyanekkor az adósság fedezetéül szolgáló aranyhányat fokozatosan semmivé zsugorodott. A pénz alaptermészete megváltozott. A múltban egy papírdollár ténylegesen egy nyugta volt, amit egy bizonyos mennyiségű aranyra vagy ezüstre lehetett beváltani. Manapság a papír vagy digitális dollárt csak egy másik papír vagy digitális dollárra lehet beváltani. A múltban a magánúton teremtett banki hitel csak magánbankjegyek formájában létezett, amit az embereknek jogukban állt visszautasítani, ugyanúgy, ahogy manapság eldönthetjük, hogy visszautasítjuk-e valaki magánfizetési ígérvényét.
Napjainkban a magánúton teremtett banki hitel törvényesen átváltható az állam által kibocsájtott, törvényes papíralapú fizetőeszközre. Arra a dollárra, fontra, amire pénzként gondolunk, de már nem egy fontnyi aranyra. A törvényes fizetőeszközt az állam teremti rendelettel, és a törvény kimondja, hogy az állampolgárok kötelesek elfogadni ezt a fizetőeszközt az adósság visszafizetéseként, egyébként bírósági úton nem érvényesíthető a kötelezettség. Nos, a kérdés csak az, ha az állam és a bankok is teremthetnek pénzt, akkor mennyi pénz van? A múltban a forgalomban lévő pénz mennyiségét az akkor éppen pénzként használt dolog fizikai mennyisége korlátozta. Például új arany és ezüstpénz előállításához több aranyat vagy ezüstöt kellett találni és kibányászni a földből. Jelenleg a pénzt szó szerint adósság formájában hozzák létre. Új pénzt hoznak létre, amikor valaki kölcsönt vesz fel egy banktól. Ez azt eredményezi, hogy a létrehozható pénz végösszegének csak egyetlen valós korlátja van, az adósságok végösszege. Az új pénz létrehozására a kormányok rendeletileg előírnak egy további korlátot. Ez a részleges tartalékkövetelmény. Az alapvetően önkényes részleges tartalékkövetelmények változnak országról országra és időről időre. A múltban általánosan azt várták el a bankoktól, hogy legyen 1 dollárnyi arany a páncéltermükben, 10 dollárnyi teremtett adósságpénz fedezeteként. Manapság a tartalékarány követelmények többé nem az új pénz mennyisége és az aranytartalék arányára vonatkoznak, hanem csupán az új pénz és a már meglévő pénz arányára. Manapság egy bank tartalékai az állam által kibocsájtott készpénzből, vagy ennek a központi bankban elhelyezett egyenértékeseiből, és a bankba letétbe helyezett, már létező adósságpénzekből állnak. Hogy ezt egyszerűen bemutassuk, képzeljük el, hogy egy új bank épp most indul, és nincsenek egyáltalán betétesei. Azonban a bank befektetői letétbe helyeztek a központi bankban 1111 dollár 12 cent létező pénzt tartalékként. Továbbá az elvárt tartalékarány 9:1. Első lépés. A bank kinyit és fogadja az első kölcsönért folyamodó ügyfelét. Az ügyfélnek 10.000 dollárra van szüksége, hogy vegyen egy használt autót. A 9:1 tartalékarány figyelembevételével a központi banknál elhelyezett banki tartalék, amit jegybankpénznek is hívnak, törvényesen lehetővé teszi, hogy annak 9-szeresét előbb bűvészkedjék, vagyis 10.000 dollárt hozzanak létre a kölcsönvevő hitelbiztosítékára alapozva. Ezt a 10.000 dollárt nem veszik el sehonnan. Ez teljesen új pénz, amit a banktisztviselő aranykis kezével egyszerűen begépel a számítógépbe a hitelfelvevő számlájára, mint banki kölcsönt. A kölcsönvevő ekkor kiegyenlítheti az autó vételárát átutalással a bankszámlájáról. Második lépés. Az újonnan teremtett pénz ekkor megjelenik a vevő bankszámláján egy másik bankban. Eltérően a központi bankban letétben helyezett állami jegybankpénztől, ezt az újonnan létrehozott adósságpénzt nem lehet felszorozni a tartalékarányjal. Ehelyett ezt elosztják a tartalékarányjal. 1000 dollár megy a központi bankba tartalékletétként. A 9:1 arányjal egy új 9000 dolláros kölcsönt hozhatnak létre az 1000 dolláros jegybanki letét alapján. Harmadik lépés. Ha ezt a 9000 dollárt ezután egy harmadik személy elhelyezi betétként ugyanannál a banknál, amelyik létrehozta, vagy akár egy másiknál, az 900 dollárt elhelyez jegybanki letétként, és ez válik a harmadik kölcsön kibocsátásának törvényes alapjává, ezúttal 8100 dollár összegben. A Matyóska babákhoz hasonlóan, ahol minden réteg egy kicsit kisebb babát tartalmaz, minden új betét tartalmazza az egy kicsit kisebb kölcsön lehetőségét egy vég nélkül csökkenő sorozatban.
Viszont ha a létrehozott hitelpénzt nem teszik bankba, a folyamat leáll. Ez a pénzelőállítási mechanizmus megjósolhatatlan része. Azonban sokkal valószínűbb, hogy az új pénzt bankba teszik, és a tartalékarány folyamat megismételheti önmagát újra és újra, egészen addig, amíg majdnem 100 000 dollárnyi teljesen új pénz nem keletkezik a bankrendszeren belül. Ez az összes pénz teljes mértékben adósságból keletkezett, az egész folyamat törvényileg engedélyezett a kezdetileg elhelyezett 1111 dollár és 12 cent tartalék miatt, mely pénz még mindig érintetlenül hever a központi jegybankban. Mi több? Ebben a szellemes rendszerben a láncolat minden bankjának könyvelése azt kell mutassa, hogy 10%-kal több betétet gyűjtött, mint amennyit hitelbe kihelyezett. Ez a rendszer betétgyűjtésre ösztönzi a bankokat, hogy még több hitelt tudjanak kihelyezni. Ezzel támogatva az általánosan elterjedt tévhitet, hogy a bankok a begyűjtött betéteiket helyezik ki hitelbe. Na már most, ha csak nem ugyanabba a bankba helyezték el betétként az egymásból következő kölcsönöket, egyetlen bankról sem állítható, hogy majdnem meg 90-szerezte a kezdetben tartalékként letétbe helyezett jegybankpénzt a semmiből kibocsájtott hitelpénzzel. Azonban a bankrendszer egy zárt közösség. Az egyik bankban létrehozott hitel a másik bank betétjévé válik és viszont. A tökéletesen egyenlő cserék elméleti világában a végső hatás pont az lenne, mintha a teljes folyamat egyetlen bankon belül bonyolódna le. Ez nem jelent kevesebbet, mint hogy a bank kezdeti körülbelül 1100 dolláros központi bankban elhelyezett tartaléka lehetővé teszi, hogy végül 100 000 dollár után szedjen kamatot, mely pénz sosem volt az adott bank birtokában. Ha ez vérlázítónak tűnik, akkor most figyelj! Az elmúlt évtizedek során a kitartó banki lobbizások eredményeképp némely országban gyakorlatilag megszüntették a központi bankban elhelyezendő kötelező banki tartalék letétet. És a tényleges tartalékarány sokkal magasabb lehet, mint 9:1. Néhány ország esetében 20:1, 30:1 arány az elfogadott. Még frissebb keletű fejlemény, hogy a bankok a hitelek díjait is felhasználják a szükséges tartalékképzésre, illetve a kölcsönt felvevőnek nyújtott kölcsön összegének felemelésére. Ezzel most teljes mértékben képesek kijátszani a kötelező tartalékképzési korlátozásokat. Tehát, míg a szabályok bonyolultak, a gyakorlati valóság ténylegesen rendkívül egyszerű. A bankok annyi pénzt képesek létrehozni, amennyit mi képesek vagyunk kölcsönként fölvenni. A vég nélkül mutogatott pénznyomdai filmfelvétel bejátszások ellenére az államilag létrehozott pénz tipikusan kevesebb, mint 5%-át teszi ki a forgalomban lévő pénznek. Az összes ma létező pénz több mint 95%-a azáltal jön létre, hogy valaki aláírt egy adósság elismervényt egy banknak. Mi több, ez a banki hitelpénz hatalmas mennyiségben jön létre és semmisül meg naponta, ahogy az új hiteleket kihelyezik és a régieket visszafizetik. A bankok csak a kormány tevőleges együttműködésével képesek a gyakorlatba átvinni ezt a pénzrendszert. Először is. A kormányok törvénnyel köteleznek minket a nemzeti törvényes fizetőeszköz használatára. Másodszor. A kormányok engedélyezik a magánbankoknak, hogy ebben a törvényes fizetőeszközben nyújtsák hiteleiket. Harmadszor. Az állami bíróságok erőszakkal érvényt szereznek az adósságok behajtásának. És végül, a kormányok rendeletekkel megvédik a pénzrendszer működőképességét és hitelességét a köznép szemében, miközben gondosan nem tesznek semmit az emberek tájékoztatására, hogy honnan is származik a pénz valójában.
Az egyszerű igazság az, hogy egy úgynevezett hitel vagy jelzálog szerződés pontozott vonala fölé odafirkantva nevünket, fizetési kötelezettséget vállalunk. Ebben az ügyletben az egyetlen valós értékkel bíró dolog a kölcsön visszafizetési garanciájaként felajánlott vagyontárgyunk. Bárki számára, aki elhiszi, hogy betartjuk fizetési ígéretünket, ez a kölcsön vagy jelzálog szerződés egy hordozható, elcserélhető és eladható papírdarab. Ez egy adóslevél, egy fizetési kötelezvény. Értéket képviselő csereeszköz, tehát a pénz egyik formája. Ezt a valódi fedezettel bíró pénzt adja a hitelfelvevő a bank hitelpénzért cserébe. Na most, a kölcsönadás a mindennapi világban azt jelenti, hogy a kölcsönadónak rendelkeznie kell azzal, amit kölcsönad. Amikor szükséged van egy kalapácsra, és kölcsönadok neked egy olyan kalapács átadására vonatkozó ígéretet, mely kalapáccsal nem is rendelkezem, nem sokat segít rajtad. Viszont a pénz mesterséges világában teljesen megengedett elsütni egy bank fizetési ígérvényét olyan pénzre, ami nincs is a birtokában, és ezt az ígérvényt el is fogadjuk a valódi dologként, vagyis pénzként. Amint a kölcsönt felvevő aláírja adósság visszafizetési kötelezvényét, a bank ezzel egyidejűleg pénzteremtéssel létrehozza az ügylet ellenoldalát. Néhány billentyű lenyomásával egy számítógépen a kölcsönvevő adósságának megfelelő összegben létrehoz egy tartozást, ami a bank részéről áll fenn a kölcsönt felvevő felé. A kölcsönvevő szemszögéből ez hitelpénzként jelenik meg a bankszámláján, és mert az állam megengedi, hogy a banknak a kölcsönt felvevő felé így módon keletkezett adósság elismervényét, bankjegyét a bank átváltsa államilag garantált hivatalos fizetőeszközre, mindenki köteles azt elfogadni, mint pénzt. Újfent az alapigazság nagyon egyszerű. A kölcsönt felvevő által aláírt okirat nélkül a bankárnak nem lenne mit kikölcsönöznie. Elgondolkodtál azon valaha is, hogy miként lehet, hogy mindenki, kormányok, vállalatok, kisvállalkozások, családok mindannyian eladósodnak egyidejűleg, és ilyen csillagászati összegekkel? Feltetted-e valaha magadnak a kérdést, hogy hogyan létezhet ennyi kölcsönadható pénz? Most már tudod. Nem létezik. A bankok nem kölcsönzik a pénzt. Egyszerűen létrehozzák adósságból. És mivel az adósság potenciálisan korlátlan, így a pénzellátás is az. És mint ezt hamarosan látni fogjuk, ennek az ellenkezője is igaz. Hát nem meghökkentő, hogy a minket körülvevő nyersanyagok, találmányok és termelékenység hihetetlen gazdagsága ellenére majdnem mindnyájan, államoktól kezdve a cégeken keresztül az egyénekig súlyosan el vagyunk adósodva a bankárok felé. Ha csak megállnának az emberek a napi robotban, és elgondolkodnának, vajon hogy lehet ez? Hogyan lehetséges, hogy az emberek, akik a valódi értékeket hozzák létre a világban, pont ők adósodnak el azok felé, akik csupán pénzt kölcsönöznek ki, a valódi érték képviselőjét? Még inkább megdöbbenünk, amikor rájövünk, hogy a pénz valójában adósság. Ekkor nyilvánvalóvá válik, hogy ha nem lenne adósság, nem lenne pénz. Ha ez újdonság számodra, akkor nem vagy egyedül. A legtöbb ember úgy gondolja, hogy ha az adósságokat visszafizetnénk, akkor a gazdaság állapota megjavulna. Ez bizonyára igaz egyéni szinten. Amiért több elkölthető pénzünk marad, amint a kölcsöneinket visszafizetjük, úgy véljük, hogy ha mindenki kimászna az adósságából, több elkölthető pénz lenne általánosságban.
De az igazság ennek pontosan az ellenkezője. Nem lenne pénz egyáltalán. Tehát látod, teljes mértékben függünk a folyamatosan megújított bankhitelektől, hogy létezzék bármilyen pénz. Nincs hitel, nincs pénz. Pontosan ez történt a nagy gazdasági válság idején, a pénzkínálat drasztikusan visszaesett, amint a hiteleket befagyasztották. Hadd említsük meg most, hogy a bankárok csak a tőkét hozzák létre. Nem hoznak létre pénzt a kamat fizetéséhez. Akkor honnan kellene annak származnia? A kölcsönt felvevők egyetlen helyről szerezhetik a pénzt a kamatok fizetésére, és ez a forrás a gazdaság összpénzkínálata. Viszont az összpénzkínálat majdnem teljes részét ugyanilyen módon hozták létre. Bankhitel útján, amit vissza kell fizetni, méghozzá többet, mint amit létrehoztak. Tehát minden kölcsönfelvevő ugyanebben a helyzetben van. Kétségbe esetten igyekszik pénzt szerezni a tőke és a kamatok visszafizetésére abból a pénzkészletből, ami csak a tőkét tartalmazza. Tisztán látszik, hogy lehetetlen mindenkinek visszafizetnie a tőkét plusz a kamatokat, mert a kamatpénz nem létezik. Ezt még egy egyszerű matematikai képlettel is kifejezhetjük. A nagy problémát itt a hosszú lejáratú hitelek jelentik, mint a lakásvásárlási hitelek és az államadósságok, ahol a kamatok összessége jóval meghaladja a tőkét. Ha csak a kamatok visszafizethetősége érdekében nem teremtenek rengeteg pluszpénzt, a fizetetlen hitelek miatt nagyon nagy arányba kerül a bankok tulajdonába a jelzálog, épületek és termelőeszközök, és ez egy nem működő gazdaságot von maga után. A működő társadalom fenntartásához a jelzálognak, az épületeknek és termelőeszközöknek ott kell maradni, ahol képesek működtetni őket. Hogy ezt elérjék, egyre több és több új adósságpénzt kell létrehozni, hogy kielégítsék a mai pénzkeresletet a korábbi adósságok fizetésére. De természetesen ez csak növeli a teljes adósságállományt. És ez azt jelenti, hogy végül még több kamatot kell fizetni, és ennek eredményeképpen menthetetlenül kialakul egy örökkön növekvő eladósodási spirál. Csak a pénz új kölcsönökként teremtése és azok visszafizetése közti időrés tartja vissza a teljes rendszert attól, hogy utolérje magát és összeomoljon. Azonban a bankárok telhetetlen hitelszörnyetege egyre növekszik. Egyre sürgetőbbé válik a táplálásához szükséges újabb és újabb adósságpénzhegyek létrehozása. Az időrés zsugorodik. Miért ilyen alacsonyak a kamatok? Miért bombáznak áruvásárlási hitel lehetőségekkel? Miért erőltetik ránk kérés nélkül a hitelkártyákat? Miért költ a kormány gyorsabban, mint valaha? Elejét vehetjük-e a teljes pénzügyi rendszer összeomlásának? Józan paraszti ésszel felvetődik a kérdés. Mehet ez így a végtelenségig? Vajon nem nézünk-e az elkerülhetetlen összeomlás elébe? A pénz megkönnyíti a termelést és a kereskedelmet. A pénzkínálat növekedésével a pénz egyszerűen elértéktelenedik, infláció, ha csak a valós javak termelése és kereskedelme nem növekszik ugyanekkora mértékben, felszívva a többlet pénzmennyiséget. És még valami. Amikor azt halljuk, hogy a gazdaság évi 3%-kal növekszik,
ez állandó növekménynek hangzik. Hát nem az. Az idei 3% több terméket és szolgáltatást képvisel, mint a tavalyi 3%, mert ez az új végösszeg 3%-a. Ez az első hallásra elképzelt egyenes vonal helyett valójában egy exponenciális görbe, egyre meredekebben ívelve fölfelé. A probléma természetesen az, hogy a gazdaság folyamatos növekedése folyamatosan fokozódó nyersanyag és energiafelhasználást tesz szükségessé a valós világban. Minden évben egyre több és több természetes nyersanyagnak kell szemétre kerülnie, örökre. Csak azért, hogy megakadályozzuk a rendszer összeomlását. Mit tehetünk ebben az ijesztő helyzetben? Egy dolog biztos. Az eddigitől nagyon eltérő elképzelésre van szükségünk a pénzről. Talán itt az idő, hogy több ember tegyen föl saját magának és kormányának 4 egyszerű kérdést. Világszerte a kormányok pénzüket magánbankoktól kölcsönzik kamat fejében. Az államadósság az összadósság fő összetevője, és ennek törlesztése felemészti befizetett adónk majdnem teljes egészét. Most már tudjuk, hogy a bankok egyszerűen létrehozzák a pénzt, amit azután kamatra kölcsön adnak, mivel a kormányok engedélyt adnak nekik erre. Azt is tudjuk, hogy a kormány rendeleti úton teremti a törvényes fizetőeszközt, és egészen bizonyos, hogy a nép képviseletében legalább annyi joga van saját pénzt létrehozni, mint a magánbankoknak. Ebből következik az első egyszerű kérdés. Miért döntenek úgy a kormányok világszerte, hogy a szükséges pénzt magánbankoktól kölcsönzik kamatra, amikor az állam kibocsájthatná az összes pénzt, amire csak szüksége van, kamatmentesen maga? Itt van a második nagy kérdés. Miért adósságként hozzák létre a pénzt egyáltalán? Miért nem hoznak létre pénzt, ami folyamatosan kering a gazdaságban, és nem kell folyton újra és újra kölcsönvenni kamatra, hogy létezhessen? A harmadik kérdés, hogyan lehet egy pénzrendszerre, ami csak folyamatosan gyorsuló növekedés mellett tud működni, egy fenntartható gazdaságot alapozni? Nem logikus, hogy a folyamatosan gyorsuló növekedés és a fenntarthatóság összeegyeztethetetlen egy véges rendszer keretei között? És végül, mi miatt függ a jelenlegi rendszer teljességgel a vég nélküli növekedéstől? Mit kell megváltoztatnunk ahhoz, hogy lehetővé tegyük a fenntartható gazdaság létrejöttét? Volt idő, amikor a kölcsönre bármekkora kamatot felszámolni uzsorának számított, és nagyon súlyos büntetés járt érte, beleértve a halált is. Minden fő vallás tiltja az uzsorát. Az uzsora gyakorlata elleni legtöbb érv erkölcsi alapon nyugodott. Úgy tartották, hogy a pénz egyetlen törvényes célja a valódi áruk és szolgáltatások cseréjének megkönnyítése. Pénzt keresni egyszerűen azáltal, hogy valakinek pénze van, minden formában élősködésnek vagy lopásnak számított. Azonban, ahogy nőtt a kereskedelem hiteligénye, az erkölcsi indokok alul maradtak azzal a gyakorlati érvel szemben, miszerint pénzt kölcsön adni kockázatos. Továbbá a kölcsönző időlegesen elveszíti pénze felhasználásának lehetőségét, és ezért a pénzkölcsönzésből származó nyereség indokolt. Mára az erkölcsi megfontolások furcsának tűnnek. Ma pénzből pénzt fiasztatni eszményi törekvésnek számít. Minek dolgoznál, amikor a pénzedet dolgoztathatod saját üdvödre? Mind a mellett, amikor megpróbálunk elképzelni egy fenntartható jövőt, tisztán látszik, hogy a kamatszedés mind erkölcsi, mind gyakorlati probléma. Képzelj el egy társadalmat és gazdaságot, ami évszázadokon keresztül fennmarad, mert ahelyett, hogy kiszipolyozná fő energiatartalékait, korlátozza magát a jelen szükségleteire. Nem vág ki több fát egy adott időszakban, mint amennyi az alatt az idő alatt megnő. Minden felhasznált energia megújuló. Napenergia,
gravitációs, geotermikus, mágneses, nullponti és bármi más, amit feltalálunk. Ez a társadalom minden újrahasznosításával és újrafelhasználásával nem megújítható nyersanyagforrásai korlátain belül él, és a népesség csak helyettesíti önmagát. Egy ilyen társadalom sosem működhetne egy teljes mértékben a folyamatosan gyorsuló növekedéstől függő pénzrendszert használva. Egy stabil gazdaságnak olyan pénzkínálatra van szüksége, ami stabil marad az összeomlás veszélye nélkül. Mondjuk, hogy a stabil pénzkínálat teljes mennyiségét ezzel a nagykörrel ábrázoljuk. Azt is tegyük föl, hogy minden pénzkölcsönző csak a ténylegesen birtokában lévő létező pénzt adhatja kölcsön. Ha néhányan ezen pénzkínálat keretein belül elkezdenek rendszeresen pénzt kölcsönözni kamatra, akkor a részesedésük a pénzkínálatból meg fog növekedni. Amennyiben folyamatosan újra és újra kölcsönadják az összes visszafizetett pénzt kamatra, mi lesz az elkerülhetetlen következmény? Teljesen mindegy, hogy aranyról, törvényes fizetőeszközről vagy adósságpénzről van szó. A pénzkölcsönző kezébe kerül az összes pénz. Majd miután érvényesítik az állokszerződéseket és csődeljárásokat a nem fizetőkkel szemben, megkaparintják az összes ingó és ingatlan vagyont is. Csak akkor oldódna meg ez a központi probléma, amikor a kamatokból származó bevételt egyenletesen felosztanák a népesség tagjai között. A banki nyereségek súlyos megadóztatása elérhetné ezt a célt. Ebben a helyzetben viszont miért akarnának a bankok tovább működni? Ha képesek lennénk megszabadítani magunkat a jelenlegi helyzettől, el tudnánk képzelni, hogy a bankokat társadalmi non-profit szolgáltatásként működtessék, szétosztva a kamatjövedelmeket, mint általános állampolgári osztalékot, vagy pénzt kölcsönöznének mindenféle kamatteher nélkül. Ha a rendszer alapvető sajátosságából fakadnak a problémák, akkor a rendszer puszta javítgatásával sohasem fogjuk tudni megoldani azokat a problémákat. Magát a rendszert kell lecserélni. A pénzügyi rendszer számos bírálója nagy hangon követeli a visszatérést az aranyalapú pénzhez, azt állítva, hogy az aranypénz nagy múltra tekint vissza, és fölöttébb megbízható. Figyelmen kívül hagyják azt a sok átverést, amit az arany lehetővé tesz. Az érmék lefaragását, a fémminőség rontását, a versenyt kizáró aranyfelvásárlást, melyek mindegyikét bőségesen gyakorolták az ókori római birodalomban, hozzájárulva ezzel bukásához. Néhányan az ezüstöt támogatják, mivel jóval gyakoribb fém az aranynál, ezért felvásárlása nehezebb. Sokan megkérdőjelezik az értékes fémekhez való visszatérést. Senki sem akar újra nehéz érme zacskókat cipelni vásárláskor. Szinte bizonyos, hogy a papír, digitális, műanyag vagy valószínűbben a biometrikus azonosítóval ellátott pénz lehetne a kereskedelem valódi eszköze, ugyanazzal a lehetőséggel, hogy korlátlan adósságpénzt hozzanak létre, ugyanúgy, mint most. Ezen túlmenőleg, ha megint az arany válna a pénz kizárólagos törvényes alapjává, akkor akiknek nincs aranyuk, hirtelen pénz nélkül maradnának. A pénzügyi rendszer reformjának más hirdetői arra a következtetésre jutottak, hogy a kapzsiság és a tisztességtelenség a fő probléma, és hogy lennének jobb módok a tisztességes és méltányos pénzrendszer megteremtésére, mint a visszatérés az aranyhoz vagy az ezüsthöz. Találékony elmék alternatív módok sorát javasolják a pénz létrehozására. Sok magánbarter rendszer hoz létre pénzt, mint adósságot, nagyon hasonlóan a bankokhoz, de ezt nyíltan teszik és kamatszedés nélkül. Példa erre az egyik barterrendszer,
ahol az adósságot felajánlott ledolgozandó munkaóra ígérvény formájában fejezik ki, amit a bemutató beválthat munkára, vagy ezzel egyenértékű árúra. A rendszer költséget számol föl, hogy fedezze kiadásait, de nem kamatot nyereségképzés céljából. Az ilyen rendszert bárki megszervezheti, aki képes megoldani a könyvelést, valamint találni hajlandó és megbízható résztvevőket. Helyi barter pénzrendszerek beindítása, még ha jelenleg kevésbé is használatosak, előrelátó felkészülést jelenthetne a pénzügyi rendszer várható összeomlására bármely közösség számára. A pénzügyi reform csak úgy, mint a választási reform, hatalmas feladat, ami hajlandóságot kíván a jelenlegi kereteket meghaladó gondolkodásmód kialakítására. A pénzügyi reform csak úgy, mint a választási reform, nem fog könnyedén és fájdalommentesen létrejönni, mert a fennálló rendszerből hasznot húzó rendkívül hatalmas érdekek minden tőlük terhetőt megtesznek, hogy megtartsák a rendszerből származó előnyeiket. És tegyük hozzá, nekünk magunknak is származnak, bár morzsányi és rövidtávú, de kétségtelen előnyeink a rendszerből. Most, hogy már láttuk, hogy a pénz csupán egy elképzelés, és hogy valójában a pénz lehet bármi, amivé tesszük, íme egy egészen egyszerű alternatív pénzügyi elképzelés, ami talán megfontolásra érdemes. Ez a modell a múltban Angliában és Amerikában működő rendszereken alapszik, amiket aláástak és szétzúztak az aranyműves bankárok és az ő részleges tartalékrendszerük. Egy állandó, kamatmentes pénzen alapuló gazdaság létrehozásához a kormánynak kell kibocsájtania a pénzt a gazdaság számára, és elköltenie elsődlegesen időtálló gazdaságfejlesztő beruházásokra, mint utak, vasút, hidak, kikötők és köztéri piacok, vásárcsarnokok építése. Ez a pénz nem adósságként jönne létre, ezúttal értékként jönne létre, annak értékeként, amire költötték, bármi is legyen az. Ha ez az új pénz elősegíti az arányos növekedést az őt felhasználó kereskedelemben, nem okoz semmiféle inflációt. Amennyiben a kormány pénzköltése mégis inflációt okozna, akkor két lehetőség kínálkozik. Az infláció hatásában megfelel egy a pénzre kivetett egységes adónak. Akár a pénzértéke csökken 20%-kal, akár a kormány elviszi adóban a pénzük 20%-át, a vásárlóerőnkre gyakorolt hatás ugyanaz. Ilyen szemszögből nézve, az adózás helyetti infláció politikailag elfogadható lehet, amennyiben a pénzt jól költik el és korlátok között tartják. A másik megoldás az infláció ellen, ha a kormány adópénzt szed be, és azt utána kivonja a körforgásból, így csökkentve a pénzkínálatot helyreállítja a pénz értékét. A defláció kézben tartásához, ami a munkabérek és az árak csökkenésének jelensége, a kormány egyszerűen több pénzt költ létre. Magán adósságpénzt létrehozó versenytársak nélkül a kormányok sokkal hatékonyabban tudnák nemzetük pénzkínálatát felügyelni. A köznép tudná, hogy kit hibáztasson, amikor a dolgok rosszra fordulnak. A kormányok emelkedése és bukása attól függene, mennyire képesek megtartani a pénz értékét. A kormányok elsődlegesen az adókkal hatnának úgy, mint jelenleg, de az adópénz sokkal-sokkal többre lenne elég, mert semmiféle kamatot nem kellene fizetni a magánbankárok zsebébe. Nem létezhetne államadósság, amennyiben a kormány egyszerűen csak élne az emberek által ráruházott joggal, és létrehozna annyi pénzt, amennyire szüksége van. A horribilis államadósságok kamatainak fizetése miatt fennálló folyamatos kollektív rabszolgaságunk intézményesítése lehetetlenné válna. A demokrácia és szabadság, amiben hinni tanítottak minket, a valóságban egy furfangos és láthatatlan gazdasági diktatúrává vált.
amíg az egész társadalmunk teljes mértékben a banki hitelektől függ, hogy legyen pénzkínálata, addig a bankárok abban a helyzetben lesznek, hogy eldönthessék, ki kapja meg a pénzt, amire szüksége van, és ki nem. Kevesen tudják manapság, hogy Amerika történelme az 1776-os forradalom óta főként annak a hűséges harcnak a története, hogy megszabaduljon és szabad maradjon a Rothschildok uralta nemzetközi bankvilágtól. Ezt a küzdelmet végül 1913-ban veszítette el Amerika, amikor Woodrow Wilson elnök aláírásával hatályba léptette a szövetségi banktörvényt, ezzel a nemzetközi bankkartel kezébe játszva a jogot Amerika pénzének létrehozására. Rendszer hatalma mélyen belékhívódott. Ugyanilyen mély az oktatási rendszer és a média hallgatása a témáról. Évekkel ezelőtt egy kanadai miniszterelnök helyettes nem hivatalos felmérést készített könyvéhez több tucat magasan képzett szakember és józan gondolkodású laikus körében az utcán. És azt találta, hogy egyikük sem értette pontosan, hogyan jön létre a pénz. Tény, hogy valószínűleg teljes bizonyossággal kijelenthetjük, az emberek, beleértve a bankok első vonalbeli alkalmazottjait, egész életükben egy pillanatot sem áldoztak e témára. Te hogy vagy ezzel? A modern pénz mint adósságrendszer egy kicsit több mint 300 évvel ezelőtt született, amikor az első angol nemzeti bankot megalapították egy királyi kiváltságlevéllel, mely engedélyezte az aranybetétekre kiadott elismervények kibocsátását részleges fedezettel, egy szerény, 2:1 arányban. Ez a szerény arány azonban csak a közmondásbéli lábfej volt az ajtóban. A rendszer ma világméretű, gyakorlatilag korlátlan mennyiségű pénzt állít elő a levegőből, és majdnem mindenkit láncra vert az örökösen növekvő adóssággal, amit soha nem lehet kifizetni. Lehet, hogy mindez csupán a véletlen műve? Vagy az egész mögött egy nagyon jól titkolt összeesküvés húzódik? Nyilvánvaló, hogy itt valami nagyon nagy dolog forog kockán.